Ich begrüße unsere liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Sie sehen die Sendung des Ungarndeutschen Magazins. Bleiben Sie mit uns. Auch in diesem Jahr konnten sich die Besucher in Romanya über ein breites Spektrum an Kunsthandwerk in verschiedenen Teilen der Gemeinde erkundigen. Die offenen Werkstätten waren im vergangenen Jahr ein großer Erfolg und boten der Öffentlichkeit in diesem Jahr die Möglichkeit, die Handwerker des Dorfes kennenzulernen. Zum zweiten Mal wurden in Romanya die Tore der Meister geöffnet. An 8 verschiedenen Orten konnten die Besucher mehrere Handwerker kennenlernen. Diese befanden sich in unterschiedlichen Teilen der Ortschaft. Wir haben mit unserem Team die Békestraße besucht. Hát az időjárás az ugyanilyen volt, sajnos ilyen szakadó eső volt, de ahhoz képest nagyon sok látogatónk volt, tehát mindegyik porta azt mondta, hogy az időjárás az nem befolyásolt, úgyhogy reméljük, hogy az idei is ez lesz. 8 mesterünk volt a tavalyi évben, idén van egy vendégmesterünk is, aki agyagozik a kultúrháznál bemutatót tart, amiben változás van, hogy vannak bemutatók, tehát élő bemutatók, illetve egy gasztronómiai vonalat is bevittünk, ahol ilyen természetközeli étkeket, illetve a nemzetiség hagyományos étkeit próbáljuk megismertetni az emberekkel. A mai program az azzal bővült, hogy van a gasztronómiai vonal, és ugyanúgy a tavalyi évben is voltak előadóink, amik a nemzetiséghez is kapcsolódnak, meg természetesen helyieket próbálunk idehívni. Tehát mi a közösséget úgy próbáljuk összehozni, hogy a helyi embereket, a kötődéseket próbáljuk visszahozni. Onnan jött az ötlet, hogy pont, hogy itt van ez a lehetőség, amit ki kell használnunk, tehát ezért hatalmas munka, az előkészületek, amit mindent összehozunk, de azt kell, hogy mondjam, tehát, hogy itt Romanyán egy olyan csapat van, tehát akinek tényleg mindent köszönök is, mert hogy egyszerűen minden ember mellé áll az ügyünk mellé, és mindenki támogatja ezt a vonalat. Ott vannak a családi nemzetiségi napjaink, ott is nagyon sokan meg szoktak jelenni, és rengeteg a segítőnk. Tehát tényleg ez a falu, én úgy gondolom, hogy egy jó kis közösségé fog összeállni előbb-utóbb, mert hogy mindenki egy célért van. Zuerst besuchten wir das Kulturhaus des Dorf, wo ein farbenfrohe Ausstellung von Erzsébet Gál zu sehen war. Die Malerin hat aus mehr als 3000 ihrer Bilder solche ausgewählt, die einen Bezug zu Romanya haben oder Stile repräsentieren, die sie liebt oder kürzlich ausprobiert hat. Próbáltam azokat a stílusokat hozni, amiket nagyon kedvelek csinálni. Az avantgárdon belül minden. Hát impressionista, realista, spontán realista, kubista, de tonalista azok a kedvenceim igazából. Azokat mind fejből festem, tehát igazából fénykép nélkül érzelmek alapján meg, amiket láttam, bármilyen formát, facsoportot vagy bármit, azt szoktam megfesteni. A patakok majdnem minden tonalista képemen szerepel, mert én itt Romanyán születtem, és itt is van egy patak, ami mindig változik, annak a formája. Nagyon szeretem, ez a patak, ez rengeteg ihletet ad nekem, ezért is szeretem nagyon Romanyát. Ezért is járok vissza sokat. Ennek ellenére nagyon szeretem. Most újabban Pesten az Atlasz Gábortól tanulom a mindenféle stílust, és a kubista stílus most nagyon foglalkoztat. Ezek a háromszögek, a szögletes mértani formák, ezeket nagyon ugyan jó érzés őket kitalálni, hogy legyen, miként legyen, a fények hogy essenek, milyen szögbe, milyen formába. Hát ezek mind-mind ilyen érzelmi alapon készült képek, de hát van mindenféle, hoztam olyanokat is, ami konkrétan Romanyához kötődik, van olyan, ami ugye Pécshez, de van olyan, ami konkrétan kitalált, vagy azok a képeim, amiket esetleg Pesten csináltam órán, a tanárom óráján, hát 6 éve járok már erre a mesterkurzusra, és hát itt már szinte az összes stílust meg kellett tanulnunk, de nagyon szeretem csinálni, nagyon-nagyon sokat tanulok belőle, úgyhogy nagyon élvezem az egészet. Erzsébet Gál sprach auch darüber, was sie vor der Malerei gemacht hat. Gyerekkoromban úgy volt, hogy a művészeti bejelentkezem,
tanuló annak, de mivel anyukám egyedül nevelt bennünket, ezért azt mondta, édeslányom, tanulni kell szakmát, mert a festészetből nem élsz meg. És így varrónő lettem, női szabóként tanultam, és volt saját szabóságom is, ahol bejöttek a kuncsatok, és készültek a szép ruhák. Hát volt szerencsém menyasszonyi ruháktól, estélyi ruháktól kezdve mindent. Volt olyan, aki testi hibával jött be, és abból olyan ruhát csináltam, ami nem látszott annyira, hogy baj van. Szóval nagyon élveztem azt is, 30 évig csináltam, és akkor lett egy pajzsmirigy műtétem, ami után lebetegedtem. Tehát nem javult semmit, rosszabb lett, kaptam jód izotópot, az viszont mindent tönkretett, és akkor ki kellett találnom, hogy tovább, mert a varrást már nem tudtam csinálni. És nagyon-nagyon beteg lettem, és azt kell mondjam, hogy elkezdtem, eszembe jutott, hogy valamikor én nagyon szerettem a festést, nem tudom, elkezdem. Elkezdtem, és éreztem, hogy a festés egyre jobban segít, hogy javuljon az állapotom. Ráadásul ide költöztünk vissza Romonyára, és visszaadta az életkedvemet, az egészségemet, majdnem, azt lehet mondani. Als für die Bekerstraße entlangingen, stießen wir auf weitere Bilder, die den Gemälden folgten, mit dem einzigen Unterschied, dass sie aus Glas gefertigt waren. Neben den Wanddekorationen konnten die Besucher unter anderem auch Lampen, keine Blumen, Schmetterlinge und Kaleidoskope sehen. Hát amikor elkezdtem, akkor a Tiffany technikát tanultam meg négy autodidakta módon. Ahhoz voltak meg az eszközeim, felszerelésem, és aztán ez kiegészült az üvegolvasztási folyamatokkal, és aztán most kombinálom a különböző technikákat. Mindegyiket nagyon szeretem, de a kaleidoszkópok, amik legközelebb állnak hozzám most ebben a pillanatban. Ez merőben más, mint minden más lámpa vagy falikép. Az inkább ilyen kicsit ilyen meditatív folyamat, tehát folyamatos improvizáció, amíg elkészül, és a végén kb. Meglepetés nekem is, hogy valójában mit fogunk benne látni. Franziska Varga war zuvor auch in einem anderen Industrie als der Glaskunst tätig. A kereskedelemben dolgoztam, segítő területen, aztán így a kreativitás az mindig valahogy szerepet játszott, de nem ez volt a fő eleme az életemnek, de most már hála Isten igen. Itt a műhely az látogatható bármikor, napközben, ha valaki szeretne jönni, akkor szívesen látom. Annyiból jó, mert akkor ugye munkafolyamatokat is meg tudja nézni, vagy hogyha valamit elképzelés van, akkor ötletelünk együtt, hogy hogyan lehet azt megvalósítani. Mivel hogy én itt lakom, ahol a műhely van, ez annyiból szerencsés, hogy van, hogy napközben még elmegy más tennivalókkal a dolog, és aztán éjjel van idő arra, hogy nyugodtan gondolkodjak, vagy belefeledkezzek a munkába. Olyan is, hogy elindítom a kemencét, aztán éjjel háromszor lejövök megnézni, hogy hol tart a folyamat, tehát így nincs nap eleje, közepe, vége. Die diesjährige Veranstaltung war wieder ein großer Erfolg und die Besucher kamen trotz der regnerischen Herbstwetter nach Romonia. Der Tag der offenen Türen im vergangenen Jahr war die erste Veranstaltung dieser Art. Auch die örtlichen Vereine beteiligen sich an der Organisation der Veranstaltung und stärken so den Zusammenhalt der Dorfgemeinschaft. Nagyon jó volt a visszhangja, nagyon sokan jelentek meg a portákon is, nagyon sok érdeklődő volt, és a délutáni közös rendezvényünkön, tehát amikor visszaért, odaért minden porta bezárt 4 órakor, és akkor 5 órakor találkoztunk, nagyon sokan eljöttek, nagyon kíváncsiak voltak így egybe a mesterekre is, a utána következő műsorok is nagyon jók voltak, tehát egy kultúrházat megtöltöttünk. Hát itt tudnám mondani, hogy a nemzetiségi létünket mi tényleg rendesen megéljük, tehát hogy visszanyúlunk a gyökerekhez, visszahozzuk azokat a népi mesterségeket, amik régen is voltak.
és ehhez hatalmas segítségünk a Kaptár Egyesület, és a Kaptár Egyesület kézművesei, akik szerencsénkre itt élnek Romonyán, tehát vannak kézműves mestereink, akikkel nagyon jól lehet együttműködni. Ezek a mesterek, ez egy más világ, más gondolkodásmód, és ezek, amit idehoznak ebbe a faluba, szerintem Romanya nagyon hálás lehet nekik. Unser letzte Station war der Lebkuchenstand des Vereins Kaptár, wo unser Vorsitzender des Verbands neben dem Kuchen auch über dessen Gründung erzählte. Egyesületünket 1987-ben alapították. Alapító tagjaink közül sajnos többen már az égi kézműves mesterek asztalánál dolgozgatnak, de hát hálával gondolunk rájuk, hogy megalapították az egyesületet. Magyar Lukafán jött ez létre, először csak egy néprajzi műhely volt, ahol műkedvelő fiatalok összejöttek, és ott fát faragtak, nemezeltek, fazekassággal foglalkoztak hasonló, és ebből egy egyesület nőtte ki magát, ami hála Istennek a mai napig működik. Ilyen 45 és 60 fő tag létszám között mozog a tagság. Hát van fafaragunk, fazekasunk több is, kosárfonótól kezdve a nemezkészítőig, a csuhén művestől, ugye mi a mézeskaláccsal vagyunk ellen. Hát gyakorlatilag a népi kézművesség minden olyan ágát próbáljuk átörökíteni, művelni, fiatalokkal foglalkozni, érdeklődő felnőtteknek bemutatni, akár kiállításon, vagy pedig foglalkoztatásokon, aki szívesen oda jön mellénk, és ezt szeretné vagy művelni, vagy csak működvelőként érdeklődik. Úgyhogy éppen ezért a rendezvényeink nagy része az erről szól, hogy egyfajta ismeretterjesztő jelleggel és hagyományőrző céllal átadjuk ezeket a mesterségeket, és ezt nagy örömmel csináljuk mindig. Minden évben, illetve nagyon sokszor részt vettünk Budapesten a mesterségek ünnepén, ez ugye augusztus 20-ához kötődő nagyon nagy rendezvény, gyakorlatilag Magyarország legnagyobb kézműves rendezvénye, amit a Népművészeti Egyesületek Szövetsége szervez minden évben a Budai Várban, illetve a Budai Várnegyedben most már pár éve, és hála Istennek, hogy a mi egyesületünk, a Kaptár Egyesület is az alapító tagok közt van, és ha én nem is jelentem meg rögtön a legelején, akkor mi még nem voltunk tagok, de közülünk az idősebbek, vagy tőlem idősebbek bizony ott voltak az elején, és mondjuk ez a legnagyobb olyan rendezvény, amire mindig szívesen készülünk úgy mi, mint a tagjaink, és bizony ott a 3-4 nap alatt több tízezer ember nézi meg, nem csak a mi, hanem a többi kézműves egy gyönyörű portékáját. Wie für die meisten Meister war die Lebkuchenherstellung eine große Veränderung im Vergleich zu ihrem früheren Arbeit. Nagyon hasonló volt a szakma, egyáltalán nem. Mi reklámgrafikával foglalkoztunk, egy dekorációs cégünk volt, és abban dolgoztunk közel 25 évig, úgyhogy igazából az égvilágon semmi köze nem volt egyiknek a másikhoz. Ez csak így jött, hála Istennek. Nagyjából 20 éve foglalkozunk ezzel, úgyhogy már egy pár kalács átfutott a kezünk között azóta. Hát az elkészítése gyakorlatilag olyan hagyományos módon készül, mint ahogy otthon a házi asszonyok karácsonytájékán, de nekünk is van egy bevált receptünk, amit mindig ugyanúgy használunk, alkalmazunk, és hát megpróbálják a legszebben elkészíteni a naturkalácsokat. A díszítéshez pedig, ahogy itt is látható volt az imént, a klasszikus tojásfehérje porcukor keverékből készítünk egy ilyen krémállagú díszítőanyagot, és akkor ezt egy teljesen egyszerű nylon zacskon keresztül kinyomjuk a kalácsokra. Igazából végtelen egyszerű, mert csak vagy egyenes vonalakat kell húzni, vagy görbéket, meg pöttyöket kell tenni, tehát szerintem bárki meg tudja csinálni. János Túrós sprach auch über die Ursprünge seiner Handwerks und darüber, was ihn inspiriert und woher er seine Anregung bezieht. Érdekes dolog, mert a mézes kalácsosság gyakorlatilag a német nyelvterületről került Európából, ugye Európának az északi részéről erre a területre is annak idején hozzánk, és egy kicsit más ága van ott a mézeskalács díszítésnek, formának, illetve a motivumvilágnak, mint nálunk, de hála jó Istennek, ugye, hogy a magyar tanárékony, és ezért a magyar motivumokat mindig rácsempészük, és azzal dolgozunk ugye jelen pillanatban is. Az én kollégáim az országban bárhol
gyakorlatilag a magyar motivumok sokaságát próbálják átültetni a kalácsra. És hát én végtelenül örülök annak, hogy Romonyán is tudunk ezzel a dologgal itt foglalkozni, és ezt meg tudjuk mutatni az érdeklődőknek. Úgyhogy a motivumaink gyakorlatilag úgy van, hogy egy része egyéni motivum, illetve próbálok én is a hímzésből, illetve a szűrátéteknek a mintáiból, akár a fazekasság mintáiból átvenni olyan apró elemeket, amiket utána át tudok ültetni a kalácsra, illetve ezeket ötvözöm a saját ötleteimmel. In Romanya sieht man es als ein wichtigsten Ziel an, unsere deutsche Traditionen zu bewahren und die Kultur an die nächste Generationen weiterzugeben. Die ungarische Abstammung ist auch in dem letzten Auftritt des offenen Tores präsent. Nem szabad a gyökereinket, nem szabad a gyökereinket hagyni, hogy ne ismerjük meg a rosszat, és ne ismerjük meg a jót is, és hogy a gyerekeink egy olyan világban nőjenek föl, ahol ezt nem tudják, mert hogy őnekik is kell ezt értékelni, illetve hogyha tehát közösségben élnek, muszáj tudniuk a közösségünknek azt, hogy éltek itt régen az emberek. És igenis, hogy milyen múltja volt a német nemzetiségnek. A német nemzetiségi kultúrához hozzátartozik, hogy van egy óvodánk, ahol szerencsére vannak nemzetiségi óvonők, akik ezt a nemzetiségi vonalat a gyerekeknek megmutatják, továbbadják. Nagyon sok rendezvényünkön ott vannak az óvodások, úgyhogy már így a kicsikortól mi szeretnénk, hogy a gyerekek is ebben éljenek, ismerjék meg a hagyományainkat. Van egy tájszobánk, ahol összegyűjtöttük a régieknek a használati tárgyait, ruháit. A Rosmaring tánccsoportunk felvette a nemzetiségi táncot, úgyhogy ők is gyakorolják a nemzetiségi táncot, és a ma délután is fel fognak lépni egy német nemzetiségi tánccal. Nach der Präsentation der Meister folgt dann am Nachmittag ein Podiumdiskussion und ein ungarndeutscher Vorführung. Niemand musste hungrig bleiben, denn im Kulturhaus wurde ein köstliches Buffet serviert. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.